A magas vérnyomás esetén a szívünk erősebben pumpál annak érdekében, hogy megfelelően szállítsa a testünkben a szükséges vér és oxigén mennyiséget. Azonban, ha ez az erősebb pumpálás hosszú távon fennáll, úgy az artériák fala megsérülhet a magasabb nyomás következtében, aminek köszönhetően elveszítik rugalmasságukat. A kevésbé rugalmas artériák hatására a véráramlás csökkenhet, aminek következtében kialakulhatnak vérrögök. Végső soron ezek a vérrögök pedig növelhetik a szívroham vagy a stroke kialakulásának kockázatát. Itt merülhet fel a kérdés, vajon mikor mondhatod, hogy magas a vérnyomásod? Amennyiben 3 egymást követő napon elvégzett vérnyomásmérést követően az értékeid minden esetben 140/90 felett vannak, úgy már érintett vagy ebben a problémában. Természetesen ez a nagy átlagra igaz, előfordulhatnak olyan esetek is, amikor valakinek születésétől fogva magasabb a vérnyomása, de ez számára teljesen normális. Most, hogy tudod, mit nevezünk magas vérnyomásnak, érdemes lehet pár szót ejtenünk a kialakulásáról is. Megjelenésének egyik leggyakoribb oka a magas inzulin mennyiség a véráramban, ami stimulálja az agyunkat, hogy a testünk emelje meg a vérnyomásunkat. A magas inzulin jellemzően azért alakul ki, mert túl sok feldolgozott szénhidrátban gazdag élelmiszert fogyasztunk. További problémaként jelenhet meg a kálium alacsony szintje, aminek következtében az artériáink elveszítik rugalmasságukat, ami szintén további nyomást helyezhet a szívünkre. Másik ok lehet még a magas kortizol szint, ami hasonlóan hozzájárulhat a probléma megjelenéséhez, és jellemzően az állandó stressz miatt alakulhat ki. Végül, de nem utolsó sorban a testmozgás hiánya gyengébb szívizmokat eredményezhet, ami szintén megemelheti a vérnyomásunkat, illetve szerepet játszhat még az állapot kialakulásában a tartós magnézium, C és D-vitamin hiány. Az elmondottak alapján most már tudod, hogy mi is a magas vérnyomás állapota és kialakulásának leggyakoribb okai, így térjünk át a top 6 vérnyomás csökkentőre, amik szinte azonnal segítségedre lehetnek ennek a problémának az orvoslásában. D3 és K2 vitamin. Világszerte emberek milliói érintettek a tartós D-vitamin hiányban, ami bizonyítottan hozzájárulhat a magasabb vérnyomás és kortizol szint megjelenéséhez. Kutatások már több alkalommal is felhívták a figyelmet a D3 vitamin jótékony hatásaira, miszerint segítheti az artériákban és a szívben megtalálható izmok ellazulását. Amennyiben szeretnéd a D3 vitamint alkalmazni, úgy javasoljuk, hogy fogyassz belőle napi 4000 nemzetközi egységet 200 mikrogramm K2 vitaminnal kombinálva. A K2 vitamin bevitele szintén nagyon fontos D3-mal kombinálva, mivel a K-vitamin hozzájárulhat a felesleges kálcium kiürüléséhez, így megakadályozva annak lerakódását az artériák falára. Végezetül, ha természetes úton szeretnéd pótolni a szükséges D-vitamin mennyiséget, úgy javasoljuk, hogy tartózkodj a napon legalább 45 percig alkalmanként. B3 vitamin. Amennyiben érintett vagy a magas vérnyomásban vagy kortizolban, úgy a B3 vitamin, vagyis a niacin neked is segítségedre lehet. Jótékony hatásával kapcsolatban már több tanulmány is rendelkezésre áll, többek között segíthet tágítani az ereket, pontosan emiatt az egyik legjobb vitaminként van számon tartva, ami segíthet megakadályozni a sztrókot és a szívinfarktust. Sőt, a niacin még gyulladáscsökkentő tulajdonságokkal is rendelkezik, illetve hozzájárulhat ahhoz, hogy megakadályozza a plakkok képződését az artériák falán. Amennyiben szeretnéd a B3 vitamint kipróbálni, úgy javasoljuk, hogy használj belőle napi 500 mg-ot. Elképzelhető, hogy a dózis bevételét követő 30 percen belül olyan érzésed támad, mintha hirtelen vér áramlana az arcodba és a fejedbe, azonban ez a niacin normális hatása, ami azért jelentkezhet, mert megnyitja az artériák véráramlását, így biztosítva a szabadabb véráramlást a testünkben. Kálium, magnézium. A kálium egy olyan ásványi anyag, ami a nátriummal közösen együttműködve felelnek a só-víz háztartásért, valamint a savbázis egyensúlyért. Sajnos az emberek túlnyomó többsége jóval nagyobb arányban fogyaszt nátriumot, azaz sót,
mint káliumot, aminek következtében az említett egyensúly felborul. Az egyensúly felborulása magasabb folyadék-visszatartást eredményez, ami extra nyomást helyezhet az érrendszerünkre, aminek egyik következménye lehet a magasabb vérnyomás vagy a szívritmus megváltozása. A magnézium a káliumhoz hasonlóan egy fontos elektrolit ásvány, ami segíti a szívünket a megfelelő ellazulásban, így biztosítva az optimális pumpálás fenntartását. Ezek alapján kicsit sem meglepő, hogy a megfelelő kálium és magnézium szint fenntartása szinte azonnal segíthet megoldani a magas vérnyomás hátterében meghúzódó okokat azáltal, hogy csökkenti a kortizolt és az inzulint. A kálium és a magnézium természetes pótlására kiváló lehetőséget biztosítanak a zöldleveles zöldségek, mint a kelkáposzta, brokkoli vagy a kelbimbó, illetve jó választás lehet az avokádó, valamint a tökmag is. Ha pedig úgy döntesz, hogy táplálékkiegészítővel gondoskodnál a megfelelő kálium-magnézium szintedről, úgy egy jó minőségű elektrolit italport javaslunk, ami legalább 1000 mg káliumcitrátot és 1000 mg magnéziumcitrátot tartalmaz. Érlelt fokhagyma kivonat. A fokhagyma az egyik legjobb gyógyító tulajdonságokkal rendelkező zöldség, ami még a magas vérnyomás csökkentésében is segítségünkre lehet. Gazdag az allicin típusú kénben, ami többek között felelős a fokhagyma pikáns ízéért is. Az érlelt fokhagyma kivonat egészségre gyakorolt hatásait több kutatás is vizsgálta, és mindegyik egybehangzóan arra jutott, hogy az egyik legjobb természetes vérnyomáscsökkentő, amit használhatunk. Sőt, az érlelt fokhagyma kivonat még a testünk nitrogénoxid mennyiségét is fokozhatja, ami többek között szerepet játszik a normális vérnyomás fenntartásában és szabályozásában. Ha te is szeretnéd az érlelt fokhagyma kivonatot beépíteni az étrendedbe, úgy javasoljuk, hogy fogyassz belőle naponta 2400 mg-ot. E-vitamin. Rengeteg ember érintett az E-vitamin hiányában, köszönhetően annak, hogy rendszeresen fogyasztanak lisztalapú élelmiszereket, mint a kenyér, sütemények vagy a tésztafélék. Amikor a lisztet megsütik vagy megfőzik, úgy az oxidáció hatására elpusztítja az E-vitamint, aminek következtében jelentősen csökkenti a szükséges E-vitamin mennyiség pótlását a testünk számára. Az E-vitamin hiányában a szívünk nem fogja tudni hatékonyan felhasználni az oxigént, aminek következtében gyulladások alakulhatnak ki a testünkben, valamint növekedhet a stroke és a szívinfarktus kialakulásának a kockázata is. Amennyiben szeretnéd pótolni az E-vitamint, úgy javasoljuk, hogy fogyassz belőle naponta 300 mg-ot tokotrienol formájában, mivel ez a típusa képviseli a legmagasabb minőséget, vagy pótolhatod természetes módon is olyan élelmiszerek fogyasztásával, mint a napraforgó mag, avokádó vagy az extra szűz olívaolaj. Almaecet. Elképesztően hangzik, de az almaecet még a magas vérnyomás kezelésében is hatékony megoldást nyújthat. Ahogyan már korábban említettük, a magas vérnyomás hátterében meghúzódó egyik leggyakoribb ok a magas inzulinszint, ami a túl cukros ételek fogyasztásából következhet. Amennyiben lehetőséged engedi, úgy próbálj étkezéseid előtt minden alkalommal elfogyasztani egy pohár vizet egy teáskanál almaecettel összekeverve. Ez az egészséges ital többek között segíteni fog csökkenteni a magas vércukorszinted, így biztosítva védelmet a különböző sérülésekkel szemben az artériáid számára. Sőt, olívaolajjal összekeverve akár finom öntetként is használhatod salátákhoz, ami még az olyan tápanyagok felszívódását is javítani fogja, mint a magnézium vagy a kálium. Most, hogy bemutattuk a top 6 vérnyomás csökkentőt, végezetül íme néhány további életmódbeli tanács, amik jótékonyan támogathatják a felsorolt kiegészítők hatékonyságát. Próbáld korlátozni a koffeintartalmú italok rendszeres fogyasztását, mint a kávé vagy az energiaital. Napi 2 csésze kávé még egészséges, azonban ennél nagyobb mennyiség már jelentősen megemelheti a kortizol szinted, ami akár magas vérnyomást is okozhat. Fogyasz olyan élelmiszereket, amelyek természetükből fakadóan gazdagok nitrogénoxidban, mint a cékla, fokhagyma, spenót, citrom vagy a görögdinnye. Ezek az élelmiszerek segíthetnek megnyitni az ereket,
így biztosítva a normális véráramlás fenntartását. Próbálj minden nap legalább 45 percet a szabadban tartózkodni. Igyekezz olyan helyeken sétálni, ahol sok fa és növény található, mivel az általuk kibocsátott esszenciális olajok segíthetnek megnyugtatni az idegrendszered, így csökkentve a magas kortizol szintet és javítva szíved működését. Kerüld a rendszeres dohányzást és alkoholfogyasztást. Ezek a rossz szokások elképesztő módon használhatják fel a testünkben rendelkezésre álló antioxidánsokat, amelyek hiányában a testünkben egyre több és több oxidatív károsodás jelentkezhet, amik végső soron krónikus betegségek kialakulásához vezethetnek. Tetszett a videónk? Akkor iratkozz fel csatornánkra, tekintsd meg korábbi videóinkat, és lájkold ezt a videót. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!